Sziasztok! Nézzünk mit érez, mit gondol a szeretett személy, egy olyant, jó? Elnézést, hogy nem voltam egy ideig, de beállt a derekam, és a legkisebb mozdulatra is iszonyú fájdalmam volt, és a kártya az igazán nem volt a gondolataim között, úgyhogy most próbálom újra csinálni, remélem, hogy menni fog, nem tudom, hogy hogyan lesz, de nézzük akkor, hogy állunk a szeretett személlyel. Lássuk, hogy mi a helyzet nála most, mit tudhatunk meg, mi az ő jelenlegi helyzete. Oh. Hát, nincs túl jó paszba, úgy látom. Kijött ugye a szerencse, a halál, a bosszúság, a szerelmes nő és a szomorúság. És úgy érzi, vagy úgy van most, hogy elhagyta a szerencse, és semmi nem jön össze az életében, minden csak olyan rossz. A szeretett nő is, vagy amiatt is rosszul érzi magát. Szóval úgy tűnik nekem, hogy az ő élete, az pillanatnyilag az életeinek minden területe, az kész káosz. Legalábbis úgy látszik. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál, mit tudhatunk meg erről bővebben, mi az, ami átalakul, vagy ő hogyan éli meg. Mi az a betegség. És a szomorúságra kérdeznék még rá. Kijött a halálra a betegség, az örvendezés, az ellenség és a látogatás, és úgy látszik, hogy tervezett ő egy találkozást valakivel, de nem jött össze. Mindig közben jön valami, ahányszor ő valamilyen konkrét tervet elgondol, és úgy éli meg, hogy még a legkisebb jó is az életéből, az is valami rosszá fajul, vagy megbetegszik. Tehát, hogy amint mondtam, úgy látszik, hogy minden káosz az életében, és ezt ő így látja, mert a szomorúságra is kijött az üzenet, a féltékenység és a ház, és ez olyan, mint hogyha úgy az életében már nem csak ez állandósult, hogy ő rosszul érzi magát, hanem az is állandósult, hogy fél, hogy mi lesz a következő rossz. Tehát ő úgy éli meg a mindennapjait, hogy már tenni sem mer semmit sem, mert hogy az is biztosan rosszul sikerül. Hát őszintén szólva tényleg nincsen jó helyzetben most, de lássuk, hogy egyébként mire gondol, milyen gondolatok foglalják le őt most. Milyen gondolatai vannak a szeretett személynek. Lássuk a gondolatait. Milyen gondolatai vannak a szeretett személynek? Úgy általában véve. Milyen gondolatai vannak? Kijött a szerencsétlenség, a szerelmes nő, gondolat, ellenség és üzenet. És hát ez az a nő, akire ő gondol, vagy az a személy, akire ő gondol, mert ugye középső lapként a gondolat jött ki, tehát, hogy ő valakire nagyon gondol,
nagyon vágyik rá. Olyan elképesztő vággyal van iránta, és ugyanakkor pedig úgy gondolja, hogy a világ van ellene. Tehát még az ellen is, hogy ő beszéljen erről bárkivel is, tehát, hogy ő beszélni sem tud erről a vágyairól senkivel sem, és én nekem úgy tűnik, hogy ő a gondolatai börtönében van most pillanatnyilag. A vágyak kínozzák, mert itt már azt érzem, hogy ez egy kín számára, olyan mély erősek ezek a vágyak, de ő meg bezárta magát így a gondolatai börtönébe. De lássuk, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. A szerencsétlenségre kérek, és az ellenségre is kérek még. A szerencsétlenségre kijött a halál, az veszteség és a szomorúság, és ez alapján azt gondolom, hogy amikor ő arra gondol, hogy, tehát amikor ő megengedi magának, inkább így érzem, hogy megengedi magának ezt a nagy vágyat, ezt a mély vágyakozást, amit a szerelmes nő iránt érez, akkor elmúlik az ő szomorúsága, elmúlik az ő rossz kedve, most az jön, hogy az életbe velő életkedve is elmegy általában, és az is ilyenkor visszajön neki, amikor ezt megengedi magának, mert az ellenségre kijött a lelkész, a remény, a bosszúság és a házasság lapja, mert egyébként, mint mondtam, hogy nincs, akivel ezt valójában meg tudná beszélni, és itt ezek a lapok csak ezt erősítik meg, hogy valahányszor próbálna ő megnyílni akárkinek, akivel van egy ilyen kapcsolata, tehát akivel így beszélő viszonyban van, inkább így mondom, akivel mondjuk hajlandó néha megosztani bizonyos dolgokat, akkor az állandóan kudarcba fullad, az állandóan vitába, meg nem értettségbe fullad, és most itt ezt érzem, hogy ő inkább már úgy érzi, hogy ő már inkább nem is szól senkinek sem, hanem mint ahogy mondtam, tehát így bezárja magába a gondolatokat, és az egyetlen örömforrás így a gondolatjai szintjén az, hogyha megengedi magának a vágyakozást, pedig nagyon szeretne lelkileg mélyen megnyílni, de akkor lássuk, hogy egyébként milyen érzések vannak benne, mert bár itt már nagyon látszik az, hogy ő mély érzésű, de egyébként milyen érzései vannak, hogyan éli ezt meg érzések szintjén, ezt a sok gondolatot, sok zárat, sok elzárkózást, milyen érzések vannak. Kijött ugye a házasság, a bosszúság, a ház, betegség, szerencsétlenség. Ez alapján én azt gondolnám, hogy ilyen kapcsolati konfliktusai vannak otthon, és ez a kapcsolat, ez nem biztos, hogy házasságot vagy ilyen párkapcsolatot jelent. Egyszerűen a kapcsolati konfliktus az lehet a szülő, gyermek, testvér, rokonokkal szemben,
vagy azokkal kapcsolatosan is. Lehet, hogy ők azok, akik például akik miatt nem jöhet össze ez a kapcsolódás azzal a szeretett nővel, mert egy teljesen más világot jelent. Ugye az elsőnél kijött az, hogy mintha a világgal küzdene, világgal kellene szembeszállnia, és itt megint az jön, hogy tehát ilyen kapcsolati veszekedések vannak, valahányszor ő ebbe belemerül, vagy elkezdene beszélni, és nagyon szerencsétlennek érzi magát. Már tehát maga a betegségérzés, az tehát ezek a gondolatok, ezek a helyzet, ez a szituáció, amiben ő van, ez teljesen padlóra küldi. De a bosszúságra kérnék szépen, még megkérdezzük, hogy mi az, amitől fél. És akkor a szerencsétlenségre is kérnék. A bosszúságra kijött a szomorúság, a féltékenység és a remény. Tehát már reménykedni sem mer. Tehát már az is félelemmel tölti el, hogyha arra gondol, hogy van számára remény. Tehát itt nagyon a körül jár, amit mondtam, hogy ő bezárta magát, tehát már a reménykedéstől is fél. Mert olyan szinten vannak ezek a veszekedések, hogy ezt szerintem az ő teljes belsejét már felőrölték, érzelmei szintjén teljesen nullára írta magát. Tehát nulla érzelemmel, csak most az jön itt közben, hogy már csak túl akarja élni a pillanatot. És nem a mai napot, a pillanatot akarja túlélni. Tehát már olyan szinten nem tud bízni, hogy még a következő órában sem, meg nem napokban gondolkodik, hanem pillanatokban. És a szerencsétlenségre meg kijött a váratlan öröm, a tolvaj, a hamisság és a katonatiszt, és nagyon szerencsésnek érezné magát, hogyha végre már megszűnne ez a hamisság az életében, hogy igyekszik magát távol tartani mindenkitől és mindentől, ezektől a rossz dolgoktól. Tehát ő tulajdonképpen csak azt szeretné, hogy hagyják már őt élni. És ez így nagyon összefügg nekem a másikkal, hogy már csak a pillanatot akarom túlélni, mert hogy szinte levegőt sem kap, úgy érzi, hogy itt már fuldokol ebben a helyzetben. Hát nagyon nehéz érzései vannak. Legalábbis amióta ezt így csinálom, azóta végig sírhatnékom van. Amióta ezt a kirakást elkezdtem. Tehát ő nagyon rossz állapotban van, érzelmileg, az biztos. De megnézzük, hogy veled kapcsolatosan mit gondol. Mit gondol, ha rád gondol? Mit gondol rólad? Inkább úgy kérdezzük, hogy mit gondol veled kapcsolatosan. Veled kapcsolatban milyen gondolatai vannak? Ezt megkérdezzük. Azt gondolja, hogy messze vagy. Nagyon-nagyon messze vagy. Kijött a katonatiszt, az állandóság, a váratlan öröm, a lelkész és a veszteség.
Igen, tehát ez muszáj volt ott az előbb kimondanom, mert annyira jött ez, hogy nagyon messze vagy. Tehát, hogyha rád gondol, akkor ez az, ami rögtön bejön neki a gondolataiba, hogy nagyon hiányol téged, és utána a következő lapok is azt mutatják, hogy úgy éli meg, hogy a lelkétől meg lett fosztva. Tulajdonképpen ő egy nagyon mély érzéstől lett megfosztva. Megkérdezem, hogy mit jelent itt a veszteség, arra milyen pluszat kapunk még. Kijött az ellenség, a magányos férfi, vagy az özvegy férfi és az üzenet, és igen, tehát amit mondtam, hogy a lelkétől lett megfosztva, és semmit nem tud tenni, hogy ezt a magányt, amit nélküled érez, ezt enyhítse. Úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy ez az ellenség, akit ez jelent az életében, ez lehet az ő belső gondolatrendszere is, hitrendszere is, de lehet személy is. Ez mindent megakadályoz, minden kommunikációt köztetek. Még a katonatisztra is kérnék szépen, hogy azzal kapcsolatban mit tudhatunk. Aha. Ajándék és szerencse jött ki rá, tehát, hogy amíg azért érzi azt, hogy nagyon messze vagy, mert egyébként meg egy kincsként, a világ legnagyobb kincseként gondol rád, és bármikor, tehát mindegy, hogy mikor jutsz így az eszébe, ami a legváratlanabb helyzetekben is megtörténik, olyankor is mindig ez a veled kapcsolatos gondolata, hogy te vagy egy kincs, egy adomány vagy az ő számára. De csak gondolatban. És lássuk azt, hogy mit érez irántad. Mit érez veled kapcsolatban? Inkább így kérdezem. Mit érez veled kapcsolatban? Mit érez ez a szeretett személy veled kapcsolatban? Mit érez veled kapcsolatban? Hát, nagyon szuper lett volna, ha végén nincs ott az a hamisság, de ugye kijött a halál, az ajándék, a pénz, az örvendezés és a végére a hamisság. Azt gondolom, hogy a korábbi érzései teljesen megváltoztak. Ő nagyon-nagyon azt gondolja, hogy nagyon-nagyon-nagyon nagy ajándék vagy te a számára, és veled minden jó. És ez a hamisság, nem tudom, hogy kire vonatkozik, vagy ki az, aki hazudik, vagy hazudott, vagy hazud. Tehát ki az, akire ez a hamisság vonatkozik, ezért rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg erről a hamisságról még pluszba. Kijött rá a szerelem, az ellenség, a szerencsétlenség és a házasság. És most még a halálra is rákérdezek, hogy mi az, ami megváltozott, honnan, hova.
kijött rá a gyermek, az özvegyember, a bíró, a bosszúság, a tolva és a hűség, és olyan, mintha elindult volna, tehát hozott egy döntés, vagy volt egy döntés valaki részéről, és elindult egy másik úton, egy új, vagy elkezdődött közöttetek egy másik ciklus, aminek következtében a korábbi hűségetek, egymás felé lévő hűségetek az eléggé megváltozott, legalábbis az övé biztosan jelentős változáson ment keresztül, mert ugye most nagyon nagy kincsnek, ajándéknak él meg téged, vagy úgy érzi, hogy az vagy, és én a múltban érzem azt, hogy ő ezt nem volt hajlandó elismerni. Ő csak azt ismerte el, hogy nagyon jól el vagytok együtt, nagyon örült annak, hogy veled van, és azt igencsak letagadta, hogy itt van érzések is, méghozzá nem is kis érzések. És ezeket a dolgokat igazából arra fogta, hogy olyan akadályozó külső körülmények vannak, hogy ő egyébként sem, tehát ő egyébként sem érez semmit, de a külső körülmények, amelyek őt akadályozzák, azok meg is akadályozzák, hogy ez tulajdonképpen elmélyüljön. És igazából ezt még most is érzem. Tehát, hogy nem csak a múltban volt ez, hanem ez még jelenleg is így érzi, hogy hiába érzi úgy, hogy te vagy a világ legnagyobb kincse az ő számára, ő most is úgy érzi, hogy teljesen értelmetlen itt mélyebb dolgokra gondolni, mert, és itt megint az jön, hogy a világ áll köztetek, a világ megakadályozza azt, hogy ti együtt legyetek, és ez a világ, ez jelenthet bármit. Jelentheti azt, hogy nagyon különböző világban éltek, nagyon különböző származásúak vagytok, nagyon különböző a képzettségetek, az anyagi helyzetetek, de lehetséges olyan, hogy a távolság iszonyú nagy, és lehetséges olyan is, hogy a világról alkotott képetek egészen más, csak az érzések, vagy hát tulajdonképpen vannak érzések, még hogyha ezt ő tagadja is, tehát hogy az érzések azok, amik megvannak, de az is nagyon eltérő. Álltok hozzá. Hát ennyit látunk arról, hogy ő mit érez irántad, és megnézzük azt, hogy akar-e veled kapcsolatban ő bármit is, akar-e tőled bármit. A következő 1-2 hétre vonatkozóan akar-e ő tőled bármit, vagy fog-e tenni, akar-e tenni veled kapcsolatosan a következő 1-2 hétben. Állandóság, ajándék, gondolat, vágy, látogatás, hát mindenképpen azt jelentik ezek a lapok, hogy az ő gondolataiban állandósul a lényed, a te személyed, tehát hogy eddig is mutatta, hogy a legváratlanabb pillanatban jelensz meg, most már így azt mutatják, hogy állandóan ott leszel, vagy ott vagy a gondolataiban, és rengeteget gondol arra, hogy találkozzatok, mert mint már többször is kijött eddig, hogy nagyon erős benne a vágy, nagyon-nagyon erős a vágyakozás benne, és nagyon szeretne találkozni, de hát megkérdezzük a látogatást, hogy lesz-e. Mit lehet erről tudni konkrétan?
Lesz-e itt találkozás, lesz-e itt valami, vagy lesz-e itt valami. A vágyra is kérnék szépen, és a gondolatra is kérek még. A vágyra kértem, ugye, hogy lesz-e itt találkozás, kijött a bosszúság, a katonatiszt és a szomorúság. Ez alapján azt gondolnám, hogy hát nagyon keves ültöknél, vagy kevés esetben fordul ez majd elő, hogy lesz találkozás. A vágyra kértem, oda kijött a féltékenység és a remény, és nagyon vágyik rád, vagy vágyik erre a találkozásra, de fél, még reménykedni is fél benne. Viszont a gondolataira kijött a szerelem, a betegség és a pénz, és tulajdonképpen azt hiszem, hogy itt talán ez a legnagyobb változás, amit így érzékeltem az elején, hogy ő lassan kezdi belátni, hogy itt nagyon mély érzések vannak, sőt, betegszik ezekbe a nagyon mély érzésekbe. És itten akár fizikai betegséget is jelenthet ez a nagyon mély érzéseknek maga a beismerés. Tehát az, hogy ő elismerje magában, hogy itt nem csak a fizikai vágy van, mert azt most már nyilvánvaló, hogy beismerte, hogy nagyon-nagyon-nagyon vágyik rád szenvedéllyel, szerelemmel is. És ez különösen nagy probléma számára ezt elismerni. Úgyhogy ennyit látunk az ő jelenlegi veled kapcsolatos terveiről, szándékairól. Mint mondtam, kevés esetben jön létre a találkozás, de ő most már úgy látom, hogy nagyon elhatározta magát, hogy itt valaminek történni kell, mert hogy kezd előbbre lépni a belső felismeréseiben, úgy látom. Köszönöm szépen, hogyha itt vagytok, vagy itt voltatok, megnéztek, hogyha lájkoltok, feliratkoztok. Köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!